Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Nagy tisztelettel köszöntöm Önöket a Deák17 Gyermek és Ifjúsági Művészeti Galéria TEL-AVIV Fehér Városa című kiállításának megnyitóján. Külön örömmel köszöntünk körünkben Jakov Handelsman izraeli nagykövet urat, Karácsony Gergely főpolgármester urat, valamint a kiállítás kurátorait és producereit, Nica Smukot, Tal Eyalt, Smadar Timort, Noah Karavant és Péter Smukot. Good evening, ladies and gentlemen. Heartfelt welcome to all of you at the Deák17 Children's and Youth Art Gallery. This is the Tel-AVIV, the White City of Tel Aviv exhibition opening. Special welcome to His Excellency, the Ambassador of Israel, and also to His Excellency, the Mayor of Budapest, and also the curators of the exhibition and the producers, including Nisma Smuk, Tal Ayar, Smadar Timor, and Noah Karavan, and Peter Smuk. Bor Judit vagyok, a főpolgármesteri hivatal kulturális osztályának vezetője, aki a galéria vezetőjének betegsége miatt átvettem a háziasszonyi szerepet. My name is Dr. Judith Bor, and I am the head of the cultural department of the Mayor's Office of Budapest. And because of the absence due to illness of the head of the gallery, I am going to be your host tonight. Nagy megtiszteltetés számunkra, hogy hosszú előkészítő munka után helyet adhatunk ennek a világjáró kiállításnak, és London, Róma, Párizs, Bécs és Helsinki, hogy csak néhány helyszínt említsek, után Budapest rendezheti meg a tárlatot. It is a major honor for us that after very long preparatory work, we can now host this exhibition, which is actually going around the world. And after the cities of London, Rome, Paris, Vienna, and Helsinki, just to mention a couple of examples and venues, it is now Budapest that can host the exhibition. Azért esett választásunk a Deák17 Galériára, mert mint fővárosi fenntartású intézmény számtalanszor foglalkozott már a város tematikájával, így a városépítészet történetével, a városi társadalom jelenségeivel, vagy a városszövet rendszerével. The reason we opted for Deák17 Gallery is because this gallery has been very much involved in different urban and city-related events and topics, including urban architecture, the history of urban architecture, and also the different phenomenon of urban society, and this also includes the fabric of an urban society. A korai modernista építészet törekvései és a Bauhaus hatásai Budapesten is igen intenzíven érvényesültek. Szerettük volna felvillantani, mi az, ami összeköt bennünket, ezért a galéria a Tel-AVIV Fehér Város mellé egy kisebb léptékű magyar szekciót is összeállított a legjelentősebb budapesti épületekből. In addition to the different branches of early modernist architecture and Bauhaus, the impact of Bauhaus is also very much present in Budapest, in the architecture of Budapest. Therefore, this is very intensively present in the picture of the city. So we would also wanted to give you a picture thereof. Therefore, in addition to the Tel-AVIV Wide City exhibition, we would also like to show something that connects us. Therefore, you are going to see a smaller exhibit of a Hungarian section, which would depict the most important Hungarian buildings in this respect. Most pedig szeretném felkérni főpolgármester urat, hogy mondja el köszöntő beszédét. And now, may I ask the mayor of Budapest to come up stage and deliver his introductory speech, sir. Jó napot kívánok, üdvözlök mindenkit, tisztelt nagykövet úr, kedves vendégeink! Nagyon örülök, hogy létrejött ez a kiállítás. Good evening, ladies and gentlemen, dear Your Excellency, Mr. Ambassador, dear guests. I'm really very delighted that we have this opportunity of opening this exhibition. Nagykövet úrral néhány szót váltottunk az imént, és kiderült, lebuktam, hogy én még nem voltam Tel-Avivban, de látva kiállítás képeit mégis azt gondolom, hogy talán már voltam, legalábbis képzeletben.
We had the opportunity to have a small exchange with His Excellency the Ambassador, and actually it was a giveaway for me because it turned out that I've never ever visited Tel Aviv before. But now looking at the pictures, it really seems that I've been there. At least I've been there in imagination. Hiszen itt látva ezeket a képeket, látva bizonyos épületeket, ezeknek a testvéreit, hozzájuk nagyon hasonló szellemiségi épületeket Budapesten is megtalálunk. Van néhány kifejezetten olyan kép, amely összetéveszthetetlenül hasonlít valamelyik budapesti épülethez. Because looking at the pictures, looking at the images, it really seems that there are a lot of them that could well be in Budapest, and especially some of the buildings, they are unmistakably buildings that you find very similar to those that you find in Budapest as well. És remélem, hogy nem szegem meg a diplomáciai protokollt azzal, hogy elmondom, hogy amikor elsőnek találkoztam nagykövet úrral, ott nagyon fontos témákról beszélgettünk, de kiderült, hogy ezek között a témák között számunkra mindkettőnknek a Bauhaus iránti rajongásunk a legfontosabb. And hopefully I'm not breaching the rules of diplomacy when mentioning that when we first met with His Excellency the Ambassador, we had the opportunity to speak of very important topics, but it was a major delight that we both realized that we are lovers of Bauhaus style. És örülök annak, hogy visszaköszönnek itt a budapesti építészeti örökségünk legfontosabb elemei is, mert mutatják ezt a fajta együttgondolkodást a két város, Tel Aviv és Budapest között. És talán annyit elmondhatok, hogy életem legszerencsésebb korszakában egyébként én egy molnár farkas házban laktam. And I'm really very glad that we can now depict that the architecture of the two cities, the similarities in the architecture of the two cities, also reflects the like-mindedness of the two cities, the same way of thinking. And I have to say that in an important period of my life, I was living in a building the architect of which was Farkas Molnár. És hogy miért is áll hozzám nagyon közel a Bauhaus, azt gondolom azért, mert megmutatja azt a nagyszerűséget, ami a látszólagos egyszerűségben rejlik. Now, why is Bauhaus so close to my heart? I think that the key to that question, or in the answer, would be that in its simplicity, it really depicts the magnificent complexity that hallmarks this style. A Bauhausban megvan az a fajta alázat, amikor az építész alárendeli a szempontjait a szépség mellett annak a tiszteletnek, amit a formáknak, a fényeknek, a tájolásnak meg kell adni. Egészen fantasztikus, hogy minden Bauhaus épület mennyire reagál arra, hogy honnan kell fel a nap és hol fekszik le, és még sokszor a napozás szögét is be tudják mérni. Egyszerűen fantasztikus az az alázat és kreativitás, ami benne van a Bauhausban. I think that Bauhaus really speaks about the humbleness and the subordination of the architect, where different considerations are just subordinated to the beauty. This is actually respect for beauty and also focus on the details and the positioning, which is very important concerning where the sun sets, where the sun rises. Quite often you can really see that these buildings are positioned in such a way that the sun's route can follow through. És miközben természetesen a Bauhaus a magyar és az izraeli nemzeti identitásnak egy nagyon fontos eleme, de ez egy olyan stílusjegy, egy olyan közös gondolkodás, ami a világnak számos pontján megjelenik, és nagyon szoros kapcsolatot épít ki többek között Tel Aviv és Budapest, de nagyon sok európai nagyváros között is. Now, and since Bauhaus is, I would say, a signature, a part of our national identity, both in Tel Aviv and Budapest, but at the same time, we can find this style in several different corners and parts of the world. So that again is a common link, which again reflects the passion and the thinking of people. És azt is persze tudjuk a Budapest történetéből, hogy ezek a csodálatos Bauhaus alkotásoknak a megrendelői egyébként Budapesten jellemzően a szekuláris zsidó polgárság volt, tehát ebben az értelemben is van egy közös gondolkodás Tel Aviv és Budapest között, hiszen pontosan tudjuk, hogy Budapest kulturális identitásának mennyire fontos és markáns eleme a zsidó közösség jelenléte. And we can also talk about the fact that the contractors of these buildings, so those who normally contracted these buildings to be built in Budapest, were members of the Budapest and Hungarian secular Jewry. So that again shows the importance of the very massive Jewish community that hallmarked our city and our region. És sajnos a magyar történelem
20. századának borzasztó stációit is nyomon lehet követni ezeknek a Bauhaus világnak a sorsán, hiszen az eredeti tulajdonosok nagyon nagy mértékben eltűntek a II. Világháború után, és nagyon sok ilyen gyönyörű budai a Bauhaus épületben az 50-es évek diktatúrájának a kiszolgálói kaptak otthont. And unfortunately, again, this urban architecture is also a witness of the horrors of our history, because many of these buildings became abandoned, being the fact that their owners, members of the Hungarian Jewry, never returned. And then these buildings, after the war, after the Second World War, were abandoned and were used by servants of the dictatorship that ensued. És hadd meséljek el még egy személyes történetet, amikor ebben a Molnár Farkas által tervezett világban laktunk, és felújítottuk a lakást, akkor az építész barátaink azt mondták, hogy a parkettát azt felejtsük el, azt dobjuk ki. Now, let me just give you a personal story as well. When we were living in this building, the architect of which was Farkas Molnár, and we wanted to remodel, refurbish this beautiful villa in the Buda side of Budapest, then we were told that we should forget about the parquet floor, the wooden floor, we could just get rid of it. És mivel én nagyon konzervatív vagyok, ezt természetesen nem akartam, és hoztam egy másik parkettást, és megkértem, hogy nézze meg ezt a parkettát. But since I'm very conservative, I didn't want to let that go, I mean the parquet floor, so I asked for another master, another serviceman to come and review it. És egy művészettörténész barátunk ajánlott egy művelmi képletek felújításában alkalmazott, sokszor hívott mestert, aki szó szerint leborult és sírt, amikor meglátta ezt a parkettát, és gyakorlatilag végtelenül hálás volt, hogy ezt a parkettát nem szedtük föl. And on the recommendation of an art historian friend of ours, we found a real master who came there and who inspected the wooden floor, and he actually bowed down and almost broke out in tears, and he was very, very, very grateful that we didn't dismantle and get rid of this parquet floor. 10 napig csiszolta a parkettát, amikor előjött a gyönyörű Molnár Farkas által megálmodott, fantasztikus parketta, amely tényleg a lakás dísze volt. It took him 10 days to sand and to grind this parquet wooden floor before the original beauty imagined and created by Farkas Molnár was again viewable and seeable, and it was just magnificent. És sajnos ez egy szimbólum is egyben, hiszen nagyon sok réteget kell lecsiszolnunk a történelmünkből ahhoz, hogy visszatérjünk a 30-as évek fantasztikus kulturális pezsgéséhez, és hogy újra meg tudjuk csodálni ezeket a fantasztikus épületeket, és hogy onnan folytassuk a történelmünket, ahol a 20. század borzalmai megszakították. And this again is a symbol, it bears a certain symbolism, because if you think well, it will need a lot of time to sand and to grind all the layers that are there on our history and cultural history, to get rid of all the horrible layers and get back to the beauty of the 1930s, to try to continue the thread of our history from where it was interrupted by the horrors of the 20th century. Én úgy tekintek erre a kiállításra, mint ennek a finomra csiszolás, ennek a történelmi emlékezetnek a finomra csiszolására. Nagyon szépen köszönöm a nagykövetségnek, hogy elhozta a városunkba ezt a fantasztikus kiállítást, és köszönöm a galériának, hogy ezt befogadta. Therefore, I really view this exhibition as part of this fine grinding and fine sanding in our history. Therefore, I'm really very, very grateful for the city of Tel Aviv, for you, Mr. Ambassador, and also for the gallery Deák17, for the opportunity of staging this very important exhibition. Thank you very much. Nagyon köszönjük főpolgármester úr személyes hangú szavait, most pedig szeretném felkérni nagykövet úr ő excellenciáját, hogy tartsa meg köszöntő beszédét. Mr. Mayor, thank you very much for these words, including personal parts as well. And now I would like to ask His Ambassador, His Excellency the Ambassador, to come up stage and deliver his speech. Your Excellency, sir. Thank you. Before I even start on a personal note, I'm standing here
over an aerial photo of the city where I was born and grew up. And I see suddenly everything. I see the beach, my house I was born in, I was grown up, the playground, elementary school, high school. Everything is here. That was my world for many, many years. Yeah, well. Mielőtt elkezdem, engedjék meg, hogy én is egy személyes dolggal kezdjem, hiszen itt, ahol állunk, itt azt látom, ahol születtem és felnőttem. Látom a szülőházamat, látom a játszóteret, ahol játszottunk, látom a tengerparti szakaszt, ahol felnőttem, látom az általános iskolát és a középiskolát is, hát itt állunk most. You're right, Mr. Mayor, in Budapest, especially in Buda, in the second district where our residence and embassies are. Sometimes when I go there, I can imagine that I'm being somewhere in Tel-AVIV because the buildings and even the streets look the same. The weather, because of climate change, it's getting closer, but... Főpolgármester úr, önnek teljesen igaza van. Valóban Budán, különösen a második kerületben, ahol követségünk és a rezidencia is található, nagyon gyakran azt gondolom, hogy Tel-Avivban vagyok, ugyanolyan épületeket, sőt, ugyanolyan utcákat lehet találni, és hát most az éghajlatváltozással az időjárás is egyre inkább ahhoz hasonlít, ami Tel-Avivban van. But anyway, Mr. Mayor, Professor Nitsa Smuk, architect TEL-AVIV, members of the Liebling House, Budapest 100, ladies and gentlemen. Minden esetre főpolgármester úr, professzor Nitsa Smuk, TEL-AVIV építész úr, illetve a TEL-AVIV Művészeti Múzeum tagjai, és a Budapest 100 hölgyeim és uraim. It might sound strange as to why we are here inaugurating this Bauhaus exhibition initiated by the Tel Aviv municipality in Budapest of all places. Talán furcsán hangzik, hogy miért éppen Budapesten nyitjuk meg ezt a Tel-Aviv önkormányzata által kezdeményezett Bauhaus kiállítást. Having said that, although the typical person may not know it, Tel Aviv is actually home to the largest clusters of buildings from major 20th century architectural movement, the Bauhaus. Miután már elmondtuk, bár a tipikusan mindennapi ember ezt nem feltétlenül tudja, Tel Avivban található a 20. század egyik legnagyobb építészeti mozgalmának legnagyobb épületegyüttese, ez a mozgalom pedig a Bauhaus mozgalom. Although Bauhaus was born in Weimar, it was in Dessau that Bauhaus established its reputation for avant-garde architecture by constructing an entire campus of sleek buildings. Bár a Bauhaus Weimarban született, a Bauhaus Dessauban alapozta meg az avantgárd építészeti hírnevét azzal, hogy egy egész kampusznyi elegáns épületet emelt. Believe it or not, Tel Aviv itself has around 4,000 edifices of Bauhaus architecture. 2,000 of them are protected under preservation law. És akár hiszik, akár nem, Tel Aviv maga is mintegy 4000 Bauhaus épületet őriz, amelyek közül egyébként 2000 műemléki védelem alatt áll. As you know, ladies and gentlemen, Bauhaus, the short-lived art school in Germany, existed for about 14 years before Nazis forced it to shut down when they came to power in 1933. A Bauhaus egyébként egy nagyon rövid életű németországi művészeti iskola volt, mert mindössze 14 évig létezett, mielőtt a nácik 1933-as hatalomra kerülésükkor bezárásra kényszerítették. During the 30s and as a result of Nazis coming to power in Germany and other trends, tens of thousands of immigrants fled Germany and Central Europe to settle in mandatory Palestine, where housing was urgently needed. Ez alatt az idő alatt, tehát a 30-as években bevándorlók tízezrei menekültek el Németországból, hogy a palesztin mandátum területként számot tartott területen telepedjenek le, ahol éppen ezért sürgősen nagyon nagy szükség volt lakásokra. With this being said, 6 German Jews at the time who had studied at the Bauhaus school, first in Weimar and then Dessau, were a key to the development of Tel Aviv's White City, as it has been named by UNESCO, which declared it as a recognized site for preservation. Ezzel együtt 6 akkori német zsidó, akik a Weimari és a Dessaui Bauhaus iskolában tanultak, kulcsfontosságú szerepet játszottak abban, hogy Tel Aviv Fehér Városa kialakuljon, ahogy ezt az UNESCO egyébként elnevezte, amely a műemlékvédelem elismert helyszínévé nyilvánította. Let's not forget
that after Tel Aviv, New York and Chicago are also home to some beautiful examples of Bauhaus architecture. The Seagram building in New York is one of the best examples of Bauhaus, most probably famous for its appearance in the 1961 film Breakfast at Tiffany's. Ne feledjük el, hogy a Tel Aviv után New York és Chicago is otthont ad a Bauhaus építészet néhány gyönyörű példájának. A New York-i Seagram Building a Bauhaus egyik legjobb példája, és ezt leginkább onnan vált ismerté, hogy 1961-ben a Reggeli Tiffany-nál című filmben megjelenítették ezt az épületet. And why was Bauhaus so famous in these cities? Simply because even before the Nazis came to power, political pressure on Bauhaus increased. Nos, miért volt a Bauhaus olyan híres ezekben a városokban? Hát érdemes megemlíteni, hogy már a nácik hatalomra kerülése előtt is fokozódott a Bauhausra nehezedő politikai nyomás. It's also worth mentioning that Bauhaus has to wander from Weimar to Dessau because the people of Weimar didn't like this kind, they were too conservative for this kind of avant-garde architecture of the time. Nos, azt is fontos megemlíteni, hogy miért is ment Weimarból Dassauba ez az építészeti mozgalom vagy iskola. Hát azért, mert a weimáriaknak ez túl sok volt, túl konzervatívak voltak, és nekük ez a fajta avantgárd építészeti stílus, hogy úgy mondjam, túl sok volt. So the architects, the students, the professor had to look for other places, so they came to Israel, or at that time mandatory Palestine, and also to the United States. And this is the reason why New York and Chicago are second and third to Tel Aviv when it comes to the amount of Bauhaus buildings. Nos, ezért volt az, tehát ez a bizonyos üldöztetés, kiszorítás, amit a nácik végeztek, hogy ezeknek az építészeknek, a diákoknak, a Bauhaus mozgalom tanárainak el kellett hagyni a náci Németországot, és Izraelbe, pontosabban a palesztin mandátum területre és az Egyesült Államokba mentek. Ezért van az, hogy Tel Aviv mellett New York és Chicago is ennyire nagy központja a Bauhaus építészetnek. And as the mayor was already mentioning, Bauhaus played a major role also in Budapest architecture, especially between 1930 and 1948. És ahogy főpolgármester úr ezt már említette, Budapest történetében, építészetében is nagyon nagy szerepet játszott a Bauhaus, különösen 1930 és 1948 között. And this was all thanks to young architects who returned to Hungary after attending the Bauhaus school in Dessau. Mindez elsősorban azoknak a fiatal építészeknek volt köszönhető, akik a Dessaui Bauhaus iskola elvégzése után tértek vissza Magyarországra. And it is worth mentioning that the leading advocate of the local movement was, the name was already mentioned by the mayor, Mr. Farkas Molnar, a star student and a colleague of the school's founder, Walter Gropius. És hát nagyon fontos, hogy megemlíteni, hogy a helyi mozgalom vezető szószólója a főpolgármester úr által már említett Molnár Farkas volt, aki az iskola alapítójának, Walter Gropiusnak a sztárnövendéke és munkatársa volt. And some well-known Hungarian architects of Bauhaus school were Lajos Kozma and Bátlan Arkai, who planned the Városmajor Church. És érdemes akkor megemlíteni valóban néhány ismert magyar építészt, akik a Bauhaus iskolát, a Bauhaus mozgalmat követték, Kozma Lajos vagy Árkai Bertalan ilyenek, akik a Városmajori templomot és más épületeket tervezték. So as the second district of Buda was already mentioned, now I want to be, honest and fair to everyone. As a diplomat, I will also mention the 13th district in Pest is also a place which contains quite, yes, I know, I knew that I should say it, quite a nice collection of Bauhaus houses. És hát engedjék meg, hogy miután említettem Budát, azon belül is a második kerületet, hadd legyek diplomatához méltóan igazságos, és említsek meg más budapesti városrészeket is, különösen a 13. kerületi Újlipótvárosban nagyon sok épület követi ennek az iskolának, ennek a stílusnak a jegyeit. Although many people might only think of Bauhaus as architecture, well, actually Bauhaus style design and decor is a term describing furniture, objects, graphic art and interiors as well. Nos, annak ellenére, hogy sokaknak a Bauhausról leginkább csak az építészet jut eszébe, a Bauhaus stílusú design, és tehát belső építészet és dekoráció kifejezés, az ugyanúgy vonatkozik bútorokra, tárgyakra, grafikákra, interiőrökre is.
Standing here at the Bauhaus exhibition, I would like to thank all those involved in making this event possible. És most itt, ezen a kiemelkedő Bauhaus kiállításon szeretnék köszönetet mondani mindenkinek, aki lehetővé tette, hogy ez megvalósuljon. City of Tel Aviv, City of Budapest, the gallery, and last but not least, my colleagues and friends at the embassy who really had a rough time in organizing, especially in the eras of Corona, to ship this exhibition from Rome, right? Úgyhogy szeretnék még egyszer köszönetet mondani Tel-Aviv városának, Budapest városának, a galériának, illetve a követségen dolgozó munkatársaimnak, akik nagyon sokat tettek, nagyon sokat segítettek, és nagyon keményen dolgoztak annak érdekében, hogy a koronavírus, a pandémia alatt is el lehessen szállítani a kiállítás darabjait Rómába. And after all, the core objective of the Bauhaus was a radical concept, which is to reimagine the material world to reflect the unity of all arts. Mert végül is a Bauhaus alapvető célja egy radikális koncepció volt, ami nem volt más, mint az anyagi világ újragondolása, hogy tükrözze az összes művészet egységét. And I would like to conclude also on a personal note. I'm very excited to be here to see all these things, which brings, as I said, a lot of memories back. És hát én is engedjék meg, hogy egy személyes hangvételű zárszóval fejezzem be. Minden és én nagyon örülünk, hogy itt lehetünk, mert nagyon sok olyan emléket láthatunk, és emlék elevenedik fel, amely a gyerekkorunkat, múltunkat idézi. Several years ago, when I was stationed in Berlin, I had a friend, a European ambassador. Jó néhány évvel ezelőtt, amikor Berlinben teljesítettem szolgálatot, volt egy barátunk, egy európai nagykövet, and he went with his wife for the first time for a week to spend a week in Israel. És egy alkalommal a feleségével Izraelbe mentek, hogy egy hetet ott töltsenek, ez volt az első alkalom, hogy oda látogattak. Coming back, we met incidentally in one of the receptions, and he started to tell me all about his trip. Mikor visszatértek, akkor véletlenül egy fogadáson találkoztunk, ahol elkezdte nekem mesélni az utazásának a részleteit. And as you know, he was very enthusiastic to tell me that they've spent also 2 days at the Bauhaus district in Tel Aviv. És nagyon-nagyon lelkesen magyarázta nekem, hogy 2 napot eltöltöttek Tel Aviv Bauhaus kerületében, vagy Bauhaus negyedében is. And then he says, you know, Ambassador, of course you know it, because he knew I was from Tel Aviv. És azt mondta, hogy nagykövet úr, hát maga tudja, hát mert ő tudta, hogy én Tel Avivi vagyok. So as a good diplomat, even though, or experienced at least, even though I didn't have any idea what he was talking about, I said, yes, of course, very nice. És hát jó diplomataként, vagy inkább azt mondanám, tapasztalt diplomataként, bár fogalmam sem volt arról, hogy éppen miről beszél, de azt mondtam, hogy igen, az tényleg az nagyon szép és nagyon csodálatos. And I'm trying to think what the hell was he talking about. És megpróbáltam kitalálni, hogy vajon miről beszélhetett. And then I realized that he was actually talking about all this area here, which we can see from the aerial photo, where it was my convenient area because I grew up here. Everything was here. Only at those days, nobody spoke about Bauhaus. They spoke about this place was called the old northern part of Tel Aviv. That's Safon Yashan until today, right? So nobody knew it's Bauhaus, whatever architect. Nobody was talking, 50 years ago, nobody spoke about architecture. Nos, hát, mint kiderült, pontosan erről beszélt, erről a részről, amit hát tényleg úgy ismertem, mint a tenyeremet. Csak az volt a probléma, hogy mi ezt nem így ismertük, mint Bauhaus, mert ugye 50 évvel ezelőtt senki nem beszélt arról, hogy Bauhaus, ezt mi úgy ismertük, mint Tel Aviv régi északi negyede, vagy régi északi része. Senki nem mondta akkor, hogy Bauhaus. And the punchline that I would like to say is very simple. No, Bauhaus architecture, art, it's nice to talk about it, but the name of the game today is how you market it. If you go and tell people all over the world that you're going to come to see the Bauhaus district, they will come and they will believe that all of Tel Aviv is Bauhaus. That's it. És ennek a sztorinak pedig tényleg a következő a lényege és a tanulsága, hogy teljesen mindegy, hogy Bauhausnak hívjuk, vagy nem Bauhausnak hívjuk, a lényeg az, hogy hogyan tudjuk ezt promotálni, marketálni, illetve eladni. Hogyha ezt úgy hirdetjük meg, hogy ha eljön Izraelbe, akkor meglátogathatja a Bauhaus kerületet, akkor el fognak jönni, el fogják hinni, és azt fogják mondani, hogy tényleg egész Tel Aviv egy Bauhaus kerület. Hát erről szól a dolog.
It's all a matter of marketing, so thank you very much. Think about it. Úgyhogy megint a marketing számít. Köszönöm szépen! Hálásan köszönjük ő excellenciája értékes szavait. A kiállítás kurátorai maguk is építészek, akik részt vettek az épületek kutatásában, megőrzésében, konzerválásában, így biztos, hogy tőlük is sok személyes élményt tudhatunk meg. Ezért szeretném megkérni Nicaszmuk kurátorasszonyt, hogy tartsa meg a szakmai megnyitóját. Your Excellency, thank you very much for your kind words. Actually, the curators of the exhibition are all very knowledgeable and experts of the era. Therefore, without any further ado, I would like to ask the curator to come up floor and deliver her opening remarks. So Nicaszmuk is going to take the floor. That I can, but I can't. Good evening to all. We are the White City exhibition team. Jó estét kívánok mindenkinek! Mi vagyunk a White City, a Fehér Város kiállítási csapat. We would like to thank those who were part of opening the exhibition here in Budapest, the mayor of Budapest, the mayor of Tel-AVIV, the Israeli ambassador in Budapest and his team, and last but not least, the Deák17 Gallery team, who instilled in us the importance of exhibiting in Budapest. Thank you, Sophie, and thanks, Greta. Szeretnénk köszönetet... Without you, nobody will be happy. Szeretnénk köszönetet mondani mindazoknak, akik részt vettek a kiállítás megnyitóján itt Budapesten. Szeretnénk köszönetet mondani Budapest főpolgármesterének, Tel-Aviv polgármesterének, Izrael budapesti nagykövetségének és munkatársainak, és végül, de nem utolsó sorban a Deák17 Galéria csapatának, akik belénk nevelték a budapesti kiállítás fontosságát, úgyhogy nagyon szépen köszönjük Önöknek. The exhibition's first location was Tel Aviv Museum in 2004. Celebrating UNESCO's declaration of the White City of Tel Aviv. Since 2005, the exhibition has been traveling the world, first showcasing in Montreal, Canada, and afterwards in most European capitals, Vienna, Brussels, Paris, Helsinki, Denmark, Frankfurt, St. Petersburg, and most recently Rome and the Maxi Museum. A kiállítás első helyszíne a Tel-Avivi Múzeum volt 2004-ben, az UNESCO Tel-Aviv Fehér Várossá nyilvánítását ünnepelve. Aztán a kiállítás 2005 óta járja a világot, először a kanadai Montrealban, majd a legtöbb európai fővárosban volt látható, Bécsben, Brüsszelben, Párizsban, Helsinkiben, Dániában, Frankfurtban, Szentpéterváron, és legutóbb Rómában is a Maxi Múzeumban. We are all very excited to exhibit in the countries of Central and Eastern Europe, since they were the birthplaces of our parents and most architects who built Tel Aviv. Mindannyian nagyon izgatottak vagyunk, hogy Közép- és Kelet-Európa országaiban állíthatunk ki, mivel ezek voltak szüleink és a legtöbb építész szülőhelyei, akik Tel Avivot is felépítették. Every European location we visit offers testimonies of our architects' sources of inspiration. Minden általunk meglátogatott európai helyszín építészetünk inspirációs forrását jelenti, és tanúbizonyságát adja ennek. Tel Aviv is capsule displaying the wide spectrum of the European modern movement. We are very proud of this legacy and do our best to preserve it. Tel Aviv egy olyan város, amely egy kapszulaként az európai modern mozgalom széles spektrumát mutatja be és öleli magában, és nagyon büszkék vagyunk erre az örökségre, és mindent megteszünk, hogy ezt meg is őrizzük. The exhibition aims to make Tel Aviv architecture accessible to professionals in architecture as well as to the public. We hope that you enjoy it and that it piques your curiosity and desire to come visit our city. Thank you for
the hospitality. A kiállítás célja, hogy a tel-avivi építészetet és az építészetet bemutassa az építészettel foglalkozó szakembereknek, a nagy közönségnek és bárkinek, aki erre kíváncsi. És nagyon reméljük, hogy nem csak tetszeni fog önöknek ez a kiállítás, hanem felkelti a kíváncsiságukat és a vágyukat, hogy tényleg ellátogassanak a városunkba. Nagyon szépen köszönjük a vendégszerető fogadtatást. Köszönjük szépen! Nagyon köszönjük kurátorasszony szavait. A Deák17 Galéria célközönsége alapvetően az ifjúsági korosztály. Fontosnak tartjuk azt, hogy a kortárs kultúrát közvetítsük feléjük, segítsünk megérteni és megszerettetni. Ezért szeretném felhívni mindenki figyelmét arra, hogy a kollégák 3 darab múzeumpedagógiai foglalkozást is kidolgoztak speciálisan ehhez a kiállításhoz, 3 korosztálynak, amelyre várják majd a látogatókat. Úgyhogy reméljük, hogy a kiállítás mellett ezeknek a foglalkozásoknak a hírét is elviszik, hogy minél többen lássák és megismerjék ebből a célközönségből is, de az egyedül érkező látogatók számára pedig kísérőket és dobozfoglalkozásokat is kidolgoztak, amellyel végig lehet menni a kiállításon. We would like to thank you very much, Professor Madam Curator, for your kind words. And let me just say that Deák17 as a gallery is also primarily targeting the youth, and therefore we would like to just project culture to youth and the youngsters as well. And for that reason, we also organized 3 different museum pedagogical tours as well. Therefore, we really hope that in addition to spreading the news of this fascinating, marvelous exhibition, you will also spread this type of news that will help us project this culture to this age group. But of course, this is open for all age groups, so we will have creative tours and creative sessions, so-called box tours or box sessions as well, with the help of which different creative methods can be used in order to absorb the content and the essence of this exhibition. Végezetül engedjék meg, hogy én is megköszönjem partnereink segítségét, a budapesti izraeli nagykövetség munkáját, a Budapest 100 és önkéntes fotósainak felajánlott képeit, a Kék Kortárs Építészeti Központ és a Budapesti Történeti Múzeum munkatársainak együttműködését, a kiállítás kurátorainak munkáját, valamint a főpolgármesteri hivatal munkatársainak támogatását. And ladies and gentlemen, in conclusion, may I also extend our gratitude to our partners who have contributed and made it possible to organize this marvelous event. First of all, the Embassy of Israel in Budapest, then the voluntary photographers of Budapest 100, because of the pictures they have offered, the Blue Contemporary Architectural Center, in translation, Kék Kortárs Építészeti Központ, and the Budapest Museum of History. Thank you very much for that collaboration and cooperation. And of course, obviously, the curators of the exhibition. And last but not least, the sponsorship and the support of the Mayor's Office of Budapest. Thank you very much for your contribution. Ezennel a megnyitó hivatalos része véget ért. Nagyon köszönjük, hogy eljöttek, és kötetlenebb beszélgetésre itt, illetve balra hátul teret enged a galéria nekünk. Köszönjük. Ladies and gentlemen, that concludes the the formal part of the opening event, and now you will have the opportunity for informal exchanges either here or on the part of the museum to your left, which was made possible by the gallery. Thank you very much. Thank you.